Közben már itt van egy hulla is. Hát egyik a másikat. Azt mondjuk, oda is lekapaszkodtak. Ez nagyon. Mondom, látszik, hogy a másik pár. Ezt most megöli? Onnan sem. Itt elkapta, kész. Hát dobja is a néz oda. Le fogja dobni. Most egyik megöli a másik? Igen. Tuti. Tipikus, hazajött a fény. Ez a rajta kapás. Inflagranti. Kitolja az ablakon. De még él. Kapogtak. De most nagyon... Kapognak a kitinek. Szerintem már belevágott. Igen. Jó. Az már... Nézd, mindjárt ledobja, oda nézni felhajít. Ez már benne van a hasában. Ez meg lehajítja, hulla. Az is... Na, meglátjuk, hogy nem, megy utána. Akkor még nem öltene. Nem. Nagyon foglalkozik vele. Nem, nagyon azt hogy. De szerint belement a hasába, ugye? Az elkapta, ezt kapta el úgy. Másik nem tudta úgy átfogni. De lehajítottam most. De ha beszéltek a hangra, nem érzékenyek? Nem volt az annyi. De nem tudjuk, ez még él. Mert ott már van egy hulla. István, az nagyobb volt lent, nem? Most megy haza a pisztolyája. Na, csináljátok már. Na, indul a menet. Ez meg másik vissza. Persze, az föntről ledobta, ez meg folytatja. Meg valami az nagyon borzalmas volt az előbb pillanat. Ja, horror volt. Egy ropog volt. Ott. Akkor ez most nem nézzük, ha nem. Tartunk egy kis szóval. Mert hogy nem elindul. Várjuk még föl. Ennek szerintünk a hasába beleszél. Hát azért mondom, hogy abban már nem indul. Az már le fog esni mindjárt. Nem biztos. Nagyon. Olyan horror az ott már kibújtan, de szegény megölte. Onnan megindul, és onnan letámad. Kézzel elkapja. Ez most eloldalom. Lehajította. Azóta ezt? És átvitt videózta végig. Igaz volt rajta. Azok most elbújt. És ez Ez már régen. Ez már kész. Ez a tegnapi. Ez a tegnapi. Ez már többet. de akkor az most csak elbújik, regenerálódni, vagy? Az a hatalmas meg már túl érte. Igen, ott lent van. A zöld meg fölingel. De zöld, a bogár, az arc nem bogár. Az elbújt? El. Biztos, hogy annak biztos végignéz, és föl van át videóra föl. Videóra fölvett? Föl. Az egész A pornófilmet kezdek el átni forgatni, és utána hatnak. Ráérjük, hogy Covid. Mi most rajta van egy másik van. Nem is színjött alatta. Igen. Jó, az is. Úgy indult, Rohadt férfi ivarékodat. Kivégződni őket. Ez akkor most így eloldalog? Az már az eloldalog. Az megkorozva.